It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. A húsvét nyuszi meghozta nekünk a várt Batman vs. Superman filmet, úgyhogy magam is megtekintettem a tőlem megszokott, teljesen objektív és konstruktív véleményemet az előző videómból megtudhatjátok. Na de, én az Etarian vagyok, és az én feladatom, hogy tájékoztassalak benneteket a videójátékok aranykoráról, amikor még a pixelek, a kis műanyag kazetták, valamint a fősüket ütő prüntjögés uralkodtak. De szép idők is voltak. De hát te még akkor nem is éltél. De a lényegre térve már a 70-es évek végén és a 80-as évek elején is az volt a mód, hogy a filmeknek a videójátékokon keresztül csinálnak reklámot, így a szuperhősök sem kerülhették el, hogy belegyömöszöljék őket egy műanyag kis dobozba. Eredendően szerettem volna csinálni egy Batman játékok versus Superman játékok videót, de ezzel akadt egy kis bökkenő. Nem készült eredeti Batman játék az Atari 2600-asra. Ennek nyilván az oka, hogy Batman a 40-es, 50-es és 60-as években is népszerű karakter volt, de ezt követően 15 évig valahogy a háttérbe szorult, így a legelső Batman játékra 1986-ig kellett várni, és az Amstrad számítógépekre, valamint az ZX Spectrumra jelent meg. Szóval őmemberségem érdeklődő spektrumán ezáltal annyira esnek túl, mint az afrikai óriáscsiák és a gyufamakettek, úgyhogy Batmant el is felejthetjük. Pontosan úgy, mint a hűtő hátsó részében hagyott salátatemetőt. Az első igazi Superman film még 1978-ban jelent meg, ezért ugye ebben az évben az Atari megbízta John Dunn, hogy készítsen egy játékot a konzolra. Bevallom nektek, hogy gyerekként csak néhány rajzfilm volt, amiről automatikusan elkapcsoltam, a Scooby-Doo, a Flintstones és a Superman. Valahogy a DC karaktereit már gyerekfejjel is rendkívül bárgyúnak éreztem, és Superman viszi a prímet közöttük is. 1938 óta létezik karaktere, és megalapozta magát a szuperhős műfajt, viszont éppen ezért olyan bődületesen átlagos, jellegtelen és unalmas, hogy az már szinte fizikai fájdalmat okoz. A Krypton utolsó szülötte a földi ideális körülmények között bivajerős, képes repülni és szeméből lézert lőni. Kevés idétlen dolgot tudok elképzelni, amikor a karakter a szeméből lézert lő. Viszont mindezek ellenére nem tudja legyőzni fő ellenfelét, Lex Luthort, aki igazából egy dörzsölt vállalkozó és politikus, és egyetlen radioaktív kristály kicsinálja. Miután egy igen népszerű karakterrel van dolgunk, a karakter töménytelen játékot kapott, különös viszont, hogy 2006 óta inkább csak más DC karakterekkel együtt nyomul verekedős, vagy éppen legós cuccokban. Ami viszont javarészt közös a Superman játékokban, szinte mindegyik borzalmasra sikerült, gondoljunk csak az NES változatra, vagy az N64-esre, mintha a karakter önmagában elég lett volna a sikerhez. Valahol viszont dolgot el kellett kezdeni, és az első játék éppen az Atari 2600-on született. Szoptam már be, mint a torkosból, ebből a kazettából sikerült már egyszer egy NTSC változatot is szerezni, ami egy engem tipikusan sújtó átok, azon az újabb figurás címke szerepel. Nekem viszont valamiért jobban tetszenek ezek a sima feliratos kazik, olyan echte old school hangulatuk van. Hogy ti ezt elkerüljétek, általában az endlében egy apró P betűvel szokták jelezni, ha a kazetta pálváltozat, illetve a sorszám végén is gyakran előfordul, hogy szerepel az apró P betű. Hogyha ilyet nem találtok, keressetek rá az interneten, mert abban az esetben általában magának az NTSC-s pál kazettának a sorszáma általában sem egyezik meg. De nem is szaporítom tovább a szót. Lássuk, hogy piros alsógatyás hősünk mit is produkált a konzol. Láthatóan ilyen vakon kollégámat teljesen lenyűgözte. Vajon csak borzalmas kezdése volt a rettenetes konzolos Superman játékoknak, vagy egy kiváló indulás, amit aztán borzasztó, horrorisztikus folytatások követtek? Do you bleed? Use wheel.
pont az a játék, amiből semmit nem értett az a kézikönyv nélkül jutott hozzá. Szerencsére az internet segít megérteni, hogy mi ez az egymerő káosz, búgás és vibrálás. Hát igen, érezhetően küzdöttek a készítők az Atari 2600-as hardware korlátaival, a szemünk számára minden egyes játékkal töltött perc a túlélésről szól, epilepsziásoknak nem javallott. A játék elején Clark Kent éppen munkájába indulna, hogy a Daily Planetnek firkászkodjon, erre Lex Luthor 4 darabba robbantja a hidat. Hát ez amúgy is marhára epikus, hogy semmi világot fenyegető szörny vagy természeti katasztrófa. Lex felrobbantja a függőhidat a patak felett és megáll az élet. 'Cause I'm evil. A játék amúgy korához képest meglehetősen komplex, a cél, hogy összeragd a hidat a 4 darabba megfelelő helyre szállításával, Lex Luthort és 5 emberként bedobd a sitre, és végre beér a munkahelyedre. Más munka előtt kocogni megy, úszik egyet, a gyerekeit iskolába viszi, Clark Kent meg hidakat épít, illetve kopasz embereket kerget. A játék érdekessége, hogy nem tudsz meghalni. Vagyis csak az akaraterőt hiányának tudható be, ha feladod. A játék célja, hogy minél gyorsabban teljesítsd magát a játékot. Hey baby, jössz dugni! Bocsi, lúzerekkel nem kezdek. Percol kipörgettem a Superman az Atari 2600-on, Louis Joker nélkül és valahol gameplay a csatornámon. Ó, perselj még a napkitöréseiddel! A játékban az egyetlen kihívás, hogy néha lezúg egy-egy kriptonit az égből, amitől Superman elveszíti különleges képességeit, de Lois egyetlen csókjától ismét beindulnak a turbinái. Persze manapság így csak herpeszt lehet kapni. Meghalni ilyenkor sem tudsz, viszont elmegy 10 perc azzal, hogy a mindenfele kóvájgó Lois megtaláld és nyálat cserélj vele. Igazából ennyi a különbség a normál és az easy mód között. Easy Lois azonnal ott terem, ha bekapod a kriptonitot. Hogyis? Egyszerűbb lett volna, ha easy módban nincsen kriptonit? Az ellenfelek sok kárt nem tudnak tenni benned, így sem a napkitöréses lézerszem, sem a földön túli erőd nem számít, ellenben a tűzgombbal meg tudod lesni, hogy mi vár a következő képernyőkön. Mert ez a való életben is hasznos ám? Értem már, szóval a konyhában hagytam a telefonomat. A gépfegyveres Mugik Max azzal mennek az idegeire, hogy kisétálnak a képernyőből, Lex és az a fél helikopter viszont tárgyakat és embereket visznek ide-oda, a helikoptert lecsapni sem tudod. A helyszínek között a metró segítségével tudsz utazni. És ez az NES játékban is benne volt, sőt, ott ilyet is kellett vedd a metróra, mi ez a kreténség? Hát láttatok olyat a filmekben, hogy Superman ott áll a metrón és megbírságolja egy ellenőr? Ő tud repülni, hát létezik olyan hely, ahol repülni nem lehet, csak elmetrózni. Miféle szociopata pedofil kék ruciban kint hordott vörös alsógatyában a metrón? És fura, ha a feladatok teljesítése nélkül mész a Daily Planetbe, és a metrón kötsz ki. Tessék vigyázni, az ajtók záró. A Daily Planet megálló következik. Átszállhatnak a Krypton bolygóra induló hősiklóra. De akkor vigyük végig a játékot. Ehhez a játékhoz viszont az én képességeim önmagukban kevesek. Ha le akarod győzni a játékot, először egyé kell válnod vele. És el kell fogadnod, hogy az easy mód nem szégyen. Na végre sikerült mindenkit a sítre tennem, a híd is elkészült, már csak be kell érnem a munkahelyemre Clark Kentként. Merre is volt a Daily Planet? Már nem tudok repülni, most gyalog kell elmennem a metróig, és tudnom kellene, melyik állomás közelében van a Daily Planet. Nem hiszem el, melyik játék csinál még ilyet, hogy a gonosz legyőzése után az ellenség nélküli csatringolás és a helykeresés legyen a legfőbb kihívás. 9 perci játék után 3 percig csak a munkahelyem kerestem, fogadékot kirúgtak és a másik részben Clark Kent már közmunkás és leveleket sepelt, aztán a kubacokat Lex Luthor mindig szétfújja. A jelenlegi alanyt meg szépen repítsük vissza a Kryptonra, ahová való. Ennyi volt
volt, a kritikusok annó el voltak ragadtatva tőle, mivel a korát megelőzően komplex, a grafika is rendben van, viszont bődületesen kaotikus és magyarázat nélkül értelmeztetlen. A játékot ajánlom leönteni egy kis kriptonit ízesítésű ásványvízzel. Szobát meg olmozott festékkel kenjük ki, hogy egyetlen kripton is se láthassa a bénázásunkat. A következő epizódtól most tematikusan 4 részen át az 1983-as videójáték válságot mutatom be, elsősorban az Atari szemszögéből, mivel rengeteg rossz, meggondolatlan döntés vezetett odáig, hogy a cég elvesztette vezető pozícióját a videójáték iparban, és mégiscsak az én kedvenc időszakon zárult le ezzel. Úgy készüljetek, hogy egész népemet fogom nem középiskolás fokon tanítani!